Az otthon melege. Kebletben ölelkezem, belesimolva a lelkem, így pihen. Az utazások mellett értünk teszek, a kilátásban gyönyörködöm. Látva este sötét domborzatokban, a pislákoló fényekben mutatkoznak meg. Otthonomat keresem, de helyek, amiket eddig láttam, túl voltak veszteségeken, túl a családon és minden gyermekkori emléken. Behunyom szemem, és elképzelem, milyen is az. Azt tudom, ahol te vagy, az nekem az otthon melege. Egy otthonnak nem kell helynek lennie. Elég, ha te magad vagy az, kit otthonomnak érezlek.